Na, sziasztok! Átjöttünk Akkóra. Egy kicsikét, hogy megmutassuk ezt a várost is. Arabok lakják, zsidók is vannak, igaz? Hát ilyen vegyes. Egy kicsikét, hogy megmutassak nektek, hogy milyen. Egyébként ez nagyon régi, és konkrétan egy várra épült ez az egész. De mindjárt jobban meg fogom nektek mutatni. Csak hát én nem tudom, hogy ez a Viktorik már megint hova tűntek. Ja, mögöttünk. Ja. Egyébként az egész egy vár. De majd beljebb megyünk, és akkor meg fogom mutatni mindjárt. Folytatás következik. Gyere!